Sziasztok! Megnézzük az ikerlám kapcsolódásban lévőknek a jelenlegi helyzetét, hogy mit lehet tudni az ő kapcsolatuk állapotáról, státuszáról, stádiumáról, hol tartanak, lesz a változás valami, mert most nagyon-nagyon erőteljes energiák vannak, ahol változtatni kell, ott változni fognak a dolgok, az események, a kapcsolatok, úgyhogy, és biztos vagyok benne, hogy aki ellenkapcsolódásban van, ők nagyon nagy átalakuláson mennek keresztül, és itt kívánkozik, hogy olvastam egy ilyen videót, hogy nem fejlődni jöttünk, akkor ő nem járt ott, ahol nagyon sokan mások is, teljesen függetlenül egymástól ugyanazt tudják leírni, hogy mi történik a világ mindenségnek egy olyan részén, ahova mindannyian tartunk, és ahhoz, hogy oda jussunk, ahhoz a feladatunkat, az élet küldetésünket meg kell oldani, és ez a fejlődés, illetve úgy értve a fejlődést, hogy tapasztalásuk által meg kell értsük az élet lényegét, és ebben különböző szinteken vagyunk. Akik az ikerláng úton vannak, ők is azért kapcsolódnak az én tudásom és tapasztalatom alapján, mert már sokszor szerettek volna egy karmikus terhet megfejlődni, vagy megoldani, de nem tudtak. És az ikerláng kapcsolódás, ez egy hatalmas ösztönző erő, ezzel a nagy szerelemmel, amit ők megélnek, azzal a nagy, a mindenséget betöltő érzéssel, és az elválaszthatatlanság érzésével együtt. Vagyis ők érzik azt, hogy itt ezt nem lehet csak úgy a sútba dobni, hanem nekik ezért valamit tenni kell, és ha akarják, hanem most menni kell. Úgy látom, vagy úgy tapasztalom, hogy igencsak kényszerítő energiák vannak az ő életükben, és nem mindig kellemesek, de ők azok, akik, mármint a lelkek, akik ezt választották, mert szeretnék azt a feladatot megoldani. A szombati Mirevágyikban beszéltem a karmáról, és ott is erről van szó tulajdonképpen, hogy erről a tanulási folyamatról, ami nem is tanulási folyamat, hanem az, hogy megértsük és elfogadjuk azt, hogy ha mi csináltunk valamit, akkor azt nekünk is meg kell tapasztalni, vagy fordítva, hogyha velünk vagy ellenünk elkövettek valamit, akkor a másik személynek is meg kell ezt tapasztalni. Ez a fejlődés, amit tulajdonképpen meg a tanulási folyamat, amit meg kell oldanunk, és a ikerlángok erre szövetkeztek, vagy erre szerződtek egymással, és mivel ez már nem az első ilyen kapcsolódásuk, ezért a szerelmük az olyan földön túlinak ható, olyan megbonthatatlannak, olyan éterinek, szóval ez egy csodálatos érzés, de nagyon kemény munka az, és az ő számukra a feladat megoldása akkor válik lehetővé, hogyha az égieket, a teremtőt mindenek elé helyezik, és a teljes megadás állapotába tudnak jutni, úgyhogy nagyon-nagyon nehéz feladat áll előttük. És az én értelmezésem szerint csak férfi és egy nő páros alkothat ikerlángot hasonló okokból. Jó. Akkor még egy dolgot szeretnék elmondani, mielőtt elkezdjük, hogy talán tudjátok, hogy még
érvényben van a hála 50-es akció, vagyis hogy féláron tudtok minden szolgáltatást most megrendelni. Ha valaha eszetekbe jutott, hogy ezt szeretném, hogy az én kapcsolatomra megnézzük, akkor itt az alkalom, ettől kedvezőbb ajánlat biztosan, vagy igen, nem fog érkezni mostanában, így korrigálom, mert van már a fejemben más is, úgyhogy ezt most így korrigáltam, hogy tehát, hogy most nagyon-nagyon kedvező áron tudod azt mondani, hogy jó, hát akkor nézzük meg, hogy én tényleg ikerláng vagyok-e vagy sem, vagy valami más dolgom van ezzel a személlyel, úgyhogy erre lehetőség van. A leírásban mindent is megtudtok, mindent meg tudtok nézni, de ha mégsem, akkor kérlek, ott van az elérhetőségem, és írjatok és kérdezzetek nyugodtan. Amit javaslok még megfontolni, az a családi karmaoldás. Nagyon-nagyon különleges dolgok szoktak előjönni, amikor ilyet csinálok. Magyarázatot szoktak adni arra a furcsa viselkedésünkre néha, amiket az életünkben megtapasztaltunk saját magunkon, és egy csomó helyzetben jönnek így magyarázatok, hogy miért úgy reagálunk dolgokra, ahogy, miért történnek velünk dolgok, ahogy, és ezt is érdemes lehet kipróbálni, és aztán utána ezzel akár tovább is menni, hogyha úgy látjátok, hogy ez valamiképpen hasznos. Na mindegy, szóval erre akartam felhívni a figyelmet, úgyhogy lássunk hozzá, nézzük meg, hogy ennek az ikerláng párnak hogy áll a kapcsolata jelenleg, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Erre szeretnék kérdezni, vagy rákérdezni, hogy áll ez az ikerláng kapcsolódás, milyen stádiumban van, mit tudnak ők egymásnak adni, vagy mit akarnak jelenleg, mit tanulnak. Szóval bármit, amit erről a kapcsolatról megtudhatunk. Hát elsőre látszik, hogy ez egy távszerelem, viszont az is látszik, hogy a férfi az nagyon sokat gondol az ő találkozásukra, de az is látszik, hogy ő egyenlőre hátat fordít. Tehát úgy távszerelem, hogy nincsenek együtt, külön vannak, nagyon nagy az érzés mindkettőben, de úgy látom, hogy a férfi az itt, aki hát alacsonyabb tudatszinten van, a tanulási folyamatnak még egy kezdeti szakaszában, ahol túlzottan az emberi mi voltára fókuszál, és az anyagi világban elfoglalt szerepére, munkájára, a környezetének a véleményére, és mindarra, ami ezzel az anyagi világgal jár. És mint az előbb is mondtam, a ikerlángoknál akkor változik meg jelentősen a kapcsolat minősége, amikor mind a ketten, vagy legalább az egyik fél elfogadja, hogy csak és kizárólag a teremtő akarata az, ami az ő helyzetüket meg tudja változtatni, és nem is akarja már, hogy a teremtő úgy kérje, hogy én ezt akarom, meg azt akarom, hanem hogy rábízza magát. Tehát amiről már többször is beszéltem, hogy amikor teljes mértékben azt tudjuk mondani, hogy mindegy, hogy mi lesz, legyen meg a te akaratod, Uram. Szóval itt a férfinál látszik, hogy nincs meg. Tehát ő még mindig agyal és a földi síkon van. Lehet, hogy a nőnél megvan, de ezt nem látom egyelőre, hogy ő milyen stádiumban van, de az látszik, hogy a férfi még nagyon küzd ez ellen az egész ellen, úgyhogy kérnék szépen még a látogatásra, hogy arról mit tudhatunk meg. A látogatásról mit tudhatunk meg.
Hát folyamatos jelleggel gondolkodik rajta, hogy hogyan tudnának találkozni, hogy mikor adódik rá alkalom, hogy de jó lenne, ha adódna rá alkalom, hogyha csak úgy véletlenül úgy alakulnának a dolgok. Hát azok nem szoktak véletlenül úgy alakulni, illetve szoktak, hogyha a föntiek úgy gondolják, hogy valamiért fontos az ő találkozásuk. Például szokott lenni ilyen beavatkozás, és akkor jönnek a véletlen lehetőségek, hogyha nem mozdul előre a kapcsolat, és már kellene egy következő lépésnél tartaniuk, akkor szokták lehetővé tenni a találkozást, hogy újra felszítsák az érzelmeket, és újra lobogjon a szerelem közöttük, és a húzóckodó féltől a tartózkodó egyénnek egy kis plusz motivációt adjanak. És akkor nézzük a katonatisztet, hogy arról mit tudhatunk meg itt a távolságról. Mi ez a változás? Lehetséges, ugye, mint mondtam, hogy a férfi az, hát úgymond hátat akar fordítani ennek a kapcsolódásnak, és reméli, hogy a vágyai azok a régi megszokott élete felé tudja fordítani. Reménykedik benne, nem fog sikerülni neki, mert ha ez valódi kellán kapcsolódás, és ők találkoztak, akkor ameddig ezt a feladatot, amit ketten ők lélekként leszületésük előtt megbeszéltek, amíg az nem teljesül, addig nem tud a családja felé visszafordulni, vagyis hát a gyökerei felé, inkább így mondom. Mert ez a család, ez lehet például meglévő család, de lehet egy gyökereket jelentő rokonság, akikkel szemben neki mondjuk lehetséges egy ilyen megoldandó karmikus feladat. De az is lehet, hogy csak meg kell fejlődniük bizonyos dolgokat, például azt, hogy ők hogyan vélekednek egymásról, hogyan vélekednek a hitről, a szeretetről, de az is gyakori feladat, hogy az egyik fél, és itt vélhetőleg a férfi, még nem képes a teljes felelősségvállalásra, tehát bizonyos érzelmi szempontból ő még a gyermeki stádiumban van, és azt kellene megfejlődnie például a családja tekintetében. Tehát mondok erre egy példát, lehetséges, hogy egész életében ő úgy élte meg az életét, hogy nem volt szavahihető, vagy időnként szinte állandóan megváltoztatta a véleményét, és ezért az ő rokonságában, vagy a családja, bővebb, tágabb családja körében az a vélemény alakult ki róla, hogy ő megbízhatatlan, egy gyerekes személy, és úgy is kezeli mindenki. Tehát nem kérdezik meg a véleményét, lehet ez akár 50 éves ember, akkor is ez fordul, vagyis még itt tarthat, hogy például a család mondjuk nem kérdezi meg a véleményét, vagy ha meg is kérdezik, akkor az csak ilyen tiszteletből, vagy úgysem fogadják meg, amit mond. Tehát lehet ilyesmi is itt a háttérben. És azt hiszi még ez a személy, hogy a család az meg fogja majd neki, vagy a családjában meg fog ez változni, hát addig nem, ameddig ő meg nem változik. De az is lehet, hogy ő próbál változtatni, és nem tudja megváltoztatni a családját, mert ők nem képesek erre, és hiába vágyik erre a nagy változásra. De akkor még itt az özvegy férfira kérnék szépen. Bizony, úgy látom, hogy ez az utóbbi, amit mondtam, hogy hiába próbál ő újra és újra a gyökerei felé, ahonnan jött, odafele fordulni, és hiába szeretné, hogy ott változzanak meg a dolgok,
változzon meg mondjuk a rokonságának, a családjának a véleménye róla, vagy a hozzávaló hozzáállásuk, tehát az irányában a hozzáállásuk. Nem úgy tűnik, hogy ez sikerrel jár, és már ő is érzékeli azt, hogy ez reménytelen. Olyan, mint hogyha ez ilyen reménytelen vállalkozásnak élné meg. Ettől függetlenül még úgy látom, hogy próbálkozik. No, hát a kapcsolatról leginkább most a férfiról beszéltek a lapok, de akkor megnézzük, hogy ők hogy gondolnak egymásra. Ez az ikellánk pár, hogy gondol egymásra. Kettőt kérnék szépen, mit gondolnak egymásról, úgyhogy először kettőt a férfi részéről, hogy mit gondol a női társáról. Mit gondol a női társáról a férfi? Erre kérek kettőt. És a nő mit gondol róla a férfiről? Hogyan vélekedik a férfiről? A férfinál ugye az látszik, hogy a női félnél olyan, mintha ő úgy gondolná, hogy új munkája van, vagy hogy ez a távolság, ami köztük van, ez egyfajta új életszakaszt indított el a nőnél. De most akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a katonatiszt. És a gyermekre is kérnek. Hát azt látom, hogy ez az új életszakasz, amit ő feltételez a másikról, tehát a női félnél, tulajdonképpen az ő véleménye szerint eléggé instabil, elég bizonytalan, és hát szerintem nem megfelelőek a női félnek a reményei, olyan, mint hogyha nem hoznák meg a várt eredményt a férfi szerint. És akkor a nőnél meg azt látjuk, hogy ő azt gondolja a férfiról, hogy tele van félelemmel az érzéseit illetően, és az is lehet, hogy hármas kapcsolódásról van szó, és tele van félelemmel, vagy tele van félelemmel, tehát az és a vagy is játszik itt most, de akkor most kérnék szépen a féltékenységet. És a szerelemre is kérek. Lehetséges, hogy megint nem tartotta be a szavát, mert lehet, hogy megígérte egy találkozást, vagy megígérte azt, hogy lesz kommunikáció közöttük, és a női félnél az jön elő, hogy na már megint nem tartotta be. És ugye erről beszéltem az előbb, hogy a családja is ezt éli meg vele kapcsolatban, mondjuk sokkal régebb óta, mint amióta ezek az ikerlánk pár tagjai együtt vannak, és ők ezt már úgy kezelik, hogy megbízhatatlan. Lehetséges, hogy a női fél is így tartja, hogy megbízhatatlan, bár ha ő ikerláng, akkor szerintem pontosan ez lesz a feladata, hogy erről a megbízhatatlanságról a férfit meggyőzze. Hogy milyen eszközökkel? Na hát az egy jó kérdés. De megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, és akkor talán majd ott akkor el is mondom, hogy milyen eszközzel lehet erről például meggyőzni a férfit. De megvárjuk, hogy mit mutatnak a lapok. Úgyhogy mit éreznek egymás iránt? Most az a kérdés, hogy mit érez egymás iránt ez a két személy, kettőt kérek. Először, hogy a férfi mit érez a nő iránt. Kettőt kérek, hogy mit érez a férfi a nő iránt, milyen érzései vannak a férfinak.
És mi a nő, hogyan érez a nő a férfi iránt. Hát a férfi nagyon szerencsésnek érzi magát azért, mert ők találkoztak. Függetlenül attól, hogy nem tudja felvállalni, mégis határtalan szerencsének éli meg a kettejük találkozását, úgymond a sors ajándékának. De akkor itt most kérnék szépen a szerencsére, hogy mit lehet erről megtudni. És a látogatásra is kérek. Olyan új dolgokat mutatott meg ez a találkozás a férfi számára, amiben korábban így belebetegedett, mondjuk olyan dologra hívta fel a figyelmét, hogy lehet, hogy régebben, most mit mondjak erre példaként, tehát, hogy úgy élte meg az életét, hogy unalmas, hogy üres, hogy őt nem is szeretik, meg nem is szerethető, és akkor jött ez az ikerláng párja, ez a nő, aki meg úgy szereti, ahogy van. Pedig hát ő aztán tényleg nem becsüli magát semmire, és ebben hatalmas változást hozott az életében, amivel nem is tud mit kezdeni tulajdonképpen, mert ő továbbra is úgy látom, hogy ezt a negatív véleménnyel van saját magáról, és ez is akadályozza abban, hogy ő elmerje fogadni ezt a kapcsolódást, mert ő nem érzi elégnek magát. Na és akkor itt megint azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy például egy olyan feladata van, amikor ő megbízhatatlannak tartják, és akkor ezt ő már el is fogadta, hogy ő egy megbízhatatlan, egy lomp ember, és nem is érti, hogy ez a nő mit akar tőle. És közben a nőnél pedig azt látjuk, hogy ő szomorú amiatt, hogy a férfi az olyan függőségekben szenved, amilyenben, ugye ez a függőség lehet drog, alkohol, hát egyes esetekben társfüggés, de és igazából a társfüggőség azt én következménynek tartom, a drog és az alkoholt, az a menekülés. A társfüggés, vagyis úgy következménynek, hogy az ilyen alapból jön, már mint a születési képletben, az úgy bele van kódolva, mert például egy mérleg dominanciás személy, az arra nyugodtan lehet azt mondani, hogy ő egy társfüggő. Tehát ő nagyon-nagyon ellen kell súlyozni más konstellációknak ahhoz, hogy képes legyen önálló életre, mert ő nem képes önállóan meglenni, neki ez így kódolva van a születésétől. Ezért aztán őt például másképp kezelem én ilyen függőség szempontjából, amit ez a hamisság lapja jelöl, míg az alkohol, a drog, az ilyen úgymond idézőjelben butítószerek, azok arra valók, hogy elmeneküljön a valódi világ problémái elől, és ezzel hát úgymond időt nyer magának arra, hogy ne kelljen szembesülni, ne kelljen felnőni és felelősséget vállalni, és én ezt a függőséget érzem itt, és ezért vannak aztán a hazugságok benne az életében, és ez a kiváltó oka, de nagyon sok esetben ez a valóban megfejlődendő feladata, tehát az, amit meg kellene fejlődnie ebben az életben, és ezért menekül előle, és nagyon sokan vagyunk így, nem csak aki droghoz meg alkoholhoz nyúl,
Sokan tudattalanul menekülünk a döntéshelyzetekből, mert nem akarunk szembenézni a valós problémákkal, illetve azt gondoljuk, hogy sok esetben, hogy amit mondtam a legelején, hogy mit szól hozzá a környezet, a család, a rokonság, és inkább letuszkoljuk saját magunknak a lelki mélységeinkbe. Na de akkor kérnék szépen a szomorúságra, mert ugye őt elszomorítja ez a helyzet, bizony, és a hamisságra is kérek. Ez a helyzet, és az, hogy esetleg a kapcsolata a férfinak, vagy akár az övé, az mennyi problémával jár, és amit mondtam, hogy menekülne a felelősségvállalástól, a fejlődéstől, a felnövés elől, akár mindketten, tehát a nő is és a férfi is. És akkor most válaszolok arra, hogy mi az, ami itt még nem jött ki, hogy amivel a társát tudja segíteni, hogy felnőtté válásában és abban, hogy ő megbízhatatlan, hogy mindennek dacára ő szereti. És ez nagyon-nagyon sokáig a másik személynek, tehát itt most a férfinak egy megfoghatatlan rejtély lesz. De hogyha stabilan szereti, és elmondja neki, hogy tudom, hogy milyen vagy, de a szeretetem nem attól függ, hogy te milyen vagy, viszont nem tetszik az, amit csinálsz, amilyen vagy. Tehát, hogy a szeretet az nem attól függ, hogy tetszik-e az, hogy iszol, vagy drogozol, de ettől szeretlek. Nem szeretem, hogy drogozol. A kettő, mire megérti a férfi, az is sok időbe kerül, és ez az egyetlen, a szeretet ereje, a tiszta szeretet ereje, és a türelem, és a kitartás, hogy ez még mindig szeret. Én hiába csinálok, ez még mindig szeret, és hogyha azt is hozzáteszed, hogy de nem szeretem azt, hogyha így viselkedsz, és a viselkedésére azt határozottan mondja az ember azt, hogy nem szereti, akkor ezzel megtanulja azt a feltétel nélküli szeretetet, amit az anyának kellett volna annak idején megadnia, de valami miatt az a része sérült az életében, és ez a belső gyermekgyógyítói munka egyik megoldása. No, és akkor megnézzük, hogy akkor mit tudhatunk meg ennek a ikerlánk párnak a következő egy-két hetes kapcsolatáról, vagyis a következő egy-két hétben a kapcsolatuk állapotáról, jellegéről, mi az, amit megtudhatunk, hogyan lesz ez a kapcsolat, miként alakul ez a kapcsolat, úgyhogy erre kérnék szépen, hogy hogyan változik a kapcsolat jellege, vagy a személyeknek a hozzáállása ehhez a kapcsolathoz, mit tudhatok meg róla, mi az, amit megtudhatunk. No, hát azt látom, hogy egyeseknél, akit ez érint, lehetséges, hogy a távolság csökkenni fog, vagy legalábbis szűnni fog egy időre. A múlt emlékei, a múlt árnya, a pozitív árnya, az nagy hatással lesz majd a kapcsolatra, meg az is, hogy milyen nagyon rosszul érzik magukat egymás nélkül, és ez valami cselekvésre ösztönzi őket, és akkor megnézzük, hogy milyen cselekvésre ösztönzi, és akkor az utazásra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg az utazással kapcsolatban. Találkozás, beszélgetés, szóval mit jelent az utazás? Mit jelent?
itt lehetséges, hogy lesz találkozás, és akkor még a betegségre is kérnék. Hát, az is elképzelhető, hogy a férfi végre abba hagyja az agyalást a vágyaival kapcsolatosan, és mégiscsak talál egy olyan váratlan lehetőséget, amikor a találkozás reménye felcsillan majd. Úgyhogy itt, hát azt gondolom, hogy lehetséges. Nem nagyon szoktam, tényleg nem szoktam arról beszélni, hogy felelőtlenül, hogy itt lesz találkozás, de így nagyon erősen azt érzem, hogy lesz. Sok nézőnél, hogy lesz itt valamiféle találkozás, mert a vágyak azok hát olyan mértéket öltenek, amivel már nem tud megbirkózni a férfi. És kérnék szépen még a katonatésztre is, hogy arról mit tudhatunk meg, itt mi az a hát ez a szegény férfi, ez mind ahogy mondtam, hogy olyan mértékben föllángolnak az érzések és a vágyak, amivel már nem bír megbirkózni, és itt megint azt erősítik meg, hogy ahányszor arra gondol, hogy elveszíti ezt a kapcsolatot, vagy ezt az érzést, retteg tőle, ettől az érzéstől, hogy megszűnik. És nem tudja másképp kezelni. De még a hamisságra is kérnék, hogy mit jelent itt a hamisság. Akár lehetséges az is, hogy hazudik a családjának, lehetséges, hogy egy új hazugságot talál ki, de az is lehetséges, hogy a függősége, a családjától való függősége lazul, ami hozzájuk köti, az a múltnak, a múltban keletkezett erős szálak, azok kezdenek gyöngülni, kioldódni, és ez is lehetővé teszi azt, hogy ő a találkozást, illetve annak a mély érzéseknek, amit itt is látunk, és a félelemnek, hogy ezt elveszíti, és itt is azt mutatják, hogy ez a nagyon, szinte már beteges vágyakozása is hozzájárul ahhoz, hogy ez a múltbeli kapcsolódásához, a családjához, a környezetéhez való viszonya az hát lazuljon, vagy megváltozzon. Úgyhogy ez most egy nagyon pozitív várakozás ez a következő 1-2 hétben, és remélem, hogy nagyon sokan, akik ilyen egy cipőben jártok, akkor nagyon sokan megtapasztaljátok ezt, mert olyan nagyon szép ez az energia. Korábban, tehát az előző kérdéseknél ott olyan nehéz volt azokat érezni, de itt ez nagyon-nagyon szép energia, és hát kívánom, hogy minél többen megéljétek ezt. De ha itt vagytok, akkor valószínűleg ti vagytok a tudatosabb fél, és nagyon-nagyon fontos lenne, hogy okosan és a feladatra koncentrálva, mert nem elég az, hogy majd az égiek segítenek. Van az a mondás, magyar mondás, hogy segíts magadon, az Isten is megsegít, szóval nem véletlenül vannak ezek a mondások, ennek ott a tartalma benne van, hogy csak akkor tudnak segíteni rajtad, ha te előbb teszel lépést a segítség érdekében, ha te magad elkezdesz változtatni magadon, ha te elkezded azokat a kérdéseket, amiket én így szoktam elmondani, hogy mi az, amivel szembesülni kellene, pontosan ebből a célból mondom el, mert valahogy ez is egy ilyen feladatnak érzem én magamra, hogy magamra nézve, hogy ebben a videókban
ilyen szempontból adjak segítséget mindenkinek, aki nézi, hogy hogyan tud beleállni ebbe az önismeretbe, anélkül, hogy azt a rengeteg pénzt kiadni, ami ilyen elvonulásokon, meg különböző tanfolyamokon, különböző módszereken, én tapasztalatom szerint nem szükséges hozzá. Én magam is minimálisan voltam, az összes többit azt a saját magamon végeztem el, és mindent a könyvek alapján tanultam meg, és így haladtam előre, vagy haladok előre most is. Időről időre van a segítség. Amikor elakadtam, mindig az égiektől kértem útmutatást, és kaptam, és most is így vagyok, úgyhogy ezeket a videókat ismét elmondom, hogy azért csinálom, hogy útmutatás lehet, hogyha neked éppen erre van szükséged. Ártani biztosan nem ártasz vele magadnak, és nem negatív energiákból csinálom, hanem a pusztán a föntiek, égiek segítségével, úgyhogy remélem, hogy hasznos számotokra. Én köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy ebből a videóból mit vettetek ki, mi volt az, ami számotokra hasznos volt, újdonság volt, ami jó, hogy emlékeztél rá, vagy eszedbe jutott ennek a videónak a kapcsán. Esetleg az, hogy végre lesz találkozás, akkor örülsz neki, vagy hogyan éled meg. Úgyhogy ilyeneket is jó, hogyha megosztotok velem. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!